Mi a teendő, ha egy szórólap árajánlatkérés érkezik? Az OTRS rendszerben láthatjuk a szórólap.net ajánlatkérést, most ami legfrissebben érkezett, megtekintjük először is. Láthatjuk, hogy ki küldte, milyen e-mail címmel, ugye ez most Teszt Ferenc volt az én e-mail címem, telefonszám, és bejelöli, hogy mi a teendő, szeretné megtervezni. Ezután láthatjuk a szórólap tartalmi szövege és az elképzelés ismertetését. Most itt ilyen katyvasz szöveg van, de ide le szokták írni, hogy mi legyen a szórólapon. Láthatjuk, hogy milyen mérete van, amit ő választott, milyen darabszámra van szükség, és hány oldalas. Tehát ez egy egyoldalas színes szórólap. Bejelölte a házhoz szállítást, és bejelölte, hogy ő előre szeretne utalni. Ezt a szórólap ajánlatkérést a szórólap.net oldalon erre a linkre kattintva meg is nézhetjük, mert itt látszik az is, hogy milyen mintát választott ki, és mi ez a fájl, amit ő csatolt. Hogyha ezt most megnyitjuk, akkor láthatjuk, hogy csatolt egy ilyen kastélyos képet, amit én csatoltam a teszt ajánlatkérésben. Tehát ezek alapján el tudjuk dönteni, hogy mire van szükség. Benne van a szöveges információ, van egy darabszámunk, egy oldalszámunk, illetve a szállítás és egyéb módok. Meg kell néznünk, hogy az A4-es 300 darab egy oldalas. Szórólap.net oldal szórólap árak részében láthatjuk ezeket. A4-es 300 darab és egy oldalas. Ennek az ára 26.950 forint. Ekkor megírhatjuk az ügyfélnek a következőt. Tisztelt ügyfelünk, köszönjük, hogy leadta ajánlatkérését. A lent részletezett szórólap gyártási költsége 26.950 forint. Amennyiben önnek megfelel a kiválasztott sablon, amit ugye itt láthatunk, az ajánlatkérésre kattintva. Tehát amennyiben önnek megfelel a kiválasztott sablon, akkor a szerkesztés díjmentes. Amennyiben egyedi szerkesztést szeretne, kérjük jelezze. A szállítási költség pedig az alapján alakul, hogy előreutalást vagy utánvételt kér, előreutalással, bankkártyás fizetéssel 650 forint, utánvéttel 950 forint. Ha nem akar házhoz szállítást, a 10. kerületi nyomdában átvehető. Ezt az információt kell neki egy válaszlevélben megírni. Amennyiben kérdés merül fel a szórólappal kapcsolatban, egyedi szerkesztést szeretne, akkor ezt az e-mailt továbbítani kell a Kázsmér Lacinak, és a Kázsmér Laci fog ráadni egy egyedi szerkesztési költséget. Ez után lehet megírni az ügyfélnek, hogy a szerkesztési költség mennyi. Még néhány információ a szórólaphoz, tehát ha az ügyfél nem választott ki sablont, tehát a linkre kattintva megtekintjük az ajánlatkérését, és nincs kiválasztva ilyen sablon, tehát itt a szórólap mintánál nincs semmi, akkor meg kell írni az ügyfélnek, amikor az ajánlatot adjuk a darabszám függvényében, amennyiben tud választani a szórólap.net weboldalon található sablonok közül, a szerkesztés díjmentes. Ha egyedi szórólapot szeretne, akkor annak költsége van, és azt a költséget, hogy mennyibe kell az egyedi szórólap tervezés, azt a Kázsmér Laci tudja megmondani. Bármilyen információ is van, ezt az e-mailt mindenképpen át kell küldeni a Kázsmér Lacinak, leginkább akkor, ha az ügyfél azt jelzi vissza, hogy rendben van, azt a szórólap sablon szeretném, amit bejelöltem, a szöveget kérem helyezzék rá, a darabszám rendben van, az ár, amit írtunk rendben van, ez esetben ezt az egész e-mailt el kell küldeni a Kázsmér Lacinak azzal, hogy meg van rendelve. Ha az ügyfél egyedit szeretne, és kapott egy árat erre,
és ezt is elfogadja, tegyük fel 5000 forint, akkor a Kázsmai Lacinak meg kell írni, hogy elfogadtál az árat, a szórólapot kérlek tervezd meg. De ezt folyamatosan fontos egyeztetni a Lacival, inkább kérdezd meg, hogy szükséges-e egyedit számolni, vagy nem. Általánosságban elmondható, hogy ha választ az ügyfél ilyen sablont, megírja a szöveges információt, és a kép, amit csatol, az hasznos, használható, akkor nem kérünk szerkesztési költséget. Amennyiben neki nem felelnek meg ezek a sablonok, amit itt a szórólap.net weboldalon te is végignézhetsz, akkor, ha neki egyedire van szüksége, akkor jön a képbe a Kázsmai Laci, hogy adjon egy egyedi szórólap szerkesztési árat. De inkább kérdezd meg, hogy ezzel mi legyen, elküldve neki ezt az ajánlatkérést, és akkor ő meg fogja mondani, hogy hogyan tovább, de általánosságban a kiválasztott sablonnal, beírt szövegekkel elkészítjük neki a szórólapját. Ha pedig ő azt jelölte be, hogy nem nyomdakész anyaggal rendelkezem, tehát az ajánlatkérésben itt az szerepel, hogy nem nyomdakész anyaggal rendelkezem, akkor is el kell küldeni a Kázsmai Lacinak, hiszen neki ellenőriznie kell, hogy a csatolt fájl, most például ez a kastélyfájl, ez tényleg nyomdakész anyag-e? Ilyen esetben nem, de akkor meg fogja neked írni, hogy nem az. Amennyiben az nyomtatható anyag, akkor azt is meg fog írni. És onnantól, ha nyomdakész anyagról van szó, akkor ugyanaz az ár, méret, oldalszám alapján ki kell választani neki az árakból a megfelelő rubrikát, és meg kell neki írni, hogy mennyibe kerül.